Kedves létszámilag túlsúlyban lévő gyermekek, engedjétek meg nekem, hogy először elintézzem a felnőtteket. Igyekszem rövid lenni, aztán majd szólok hozzátok is, mert azért ez mégiscsak a ti kiállításatok, de az illendőség úgy kívánja, hogy a ti tanáraitoknak, meg szüleiteknek is mondjak egy-két jó szót, mert egy ekkora kiállításon a gyerekek munkája az, ami szembeszökő, de azért ott vannak háttérben a felnőttek is. Úgyhogy engedjétek meg, hogy legelőbb a felnőttekhez intézek néhány gondolatot. Kedves kollégák, a vonaton idefele megpróbáltam rendkívül okos gondolatokat összeszedni. Szerintem sikerült is, úgyhogy ezt most nem is olvasom fel, majd elmondom a szávainak, mert mi ketten viszonylag okosak tudunk lenni, amikor összejövünk és a vizuális nevelés aktuális kérdéseiről beszélünk. Inkább csak annyit mondanék így egy megnyitó, bevezető gondolataként, hogy öröm végignézni, amikor egy ekkora hatalmas anyag mögött egy ekkora hatalmas pedagógiai, szakmai munka áll. Egy művészeti iskolában ez pedig különösen fontos, hiszen itt azok a gyerekek gyűlnek kezeink alá, akiket ez érdekel. Majd a gyerekek tanulságot tesznek arról, hogy hányat vertek oda ostorral, meg pálcával, vagy művészeti iskolába járjon. Én szerintem nagyon kevesen emelnék fel a kezüket, ha ez a kérdés itt felmerülne. Tehát, ha azok a gyerekek, akik szívük szerint is ezt akarják csinálni, kapnak jó indítást, lökést, szakmai, hiteles, irányító munkát, akkor az csak sikerre és eredményre vezethet. Én itt áttekintek, már kétszer mentem keresztül ezen az anyagon, azt érzem, hogy a teljesítmény imponáló. Nagyon sok olyan kis részterületet véltem felfedezni, amely még ráadásul az országos művészeti iskolai átlagtól is elütt. Hadd mondjak két ilyen dolgot. Hát ez nyilvánvaló, mert Szávai kollega intenzív befolyásoló hatását nem lehet elkerülni, és ezért itt a grafikai teljesítmények sokkal intenzívebbek, mint esetleg más művészeti iskolákban. De én ugyanezt érzékelem a kis grafikai, tehát a színrajzok, a korrajzok esetében is. Egyfajta szabadságot, egyfajta mértékkel közvetített nyugtalanságot, ennek az új világnak a finoman leképezett tükörképét, amelyikre szüksége van a gyereknek, mert hiszen ebben az életben helyezkedik el, most ő mint gyerek, majd később mint felnőtt alkotó, vagy akár csak értő és művészetet szerető gyerek. De ugyanígy az iparművészeti munkákban is azt a szolid, visszafogott szakmaiságot látom, amelyikre nagy szüksége van a gyerekeknek természetesen elsősorban, de azt gondolom a szakmának is, mert a szakma bizony most eléggé problémás a mindenfajta pedagógiai irányok és pedagógiai utak mentén. Ezért is volt örömteli ezt a hatalmas anyagot megnézni, és ezúton is gratulálok a kollégáknak a nagyszerű háttérmunkáját. Azért mondom, hogy háttérmunka, mert most itt ebben a pillanatban ugye a gyerekek teljesítményei vannak. Most akkor mondanám, ezt talán folytatólag a szülők felé is, hogy én, ha szülő lennék, nagyon örülnék, hogy ide jár a gyermekem. Ide ezekbe a művészeti iskolákba, ezekbe a tagozatokba. Én azt hiszem, hogy önök is örülnek, akik itt vannak, hiszen azért jöttek el. Nyilván nem a kötelező fogadó óra hangulatát hozzák magukkal, ahol panaszkodni jöttek, vagy panaszokat akarnának hallani, hanem éppen azt az örömet, az alkotásnak azt az örömét, amelyet a gyerekek otthon vagy elmondanak, vagy sem, de minden esetre itt most ezekből a munkákból kiderül. És azt kérném én önöktől, a szülőktől,
hogy támogassák a gyerekeket elsősorban, és így a gyerekeken keresztül a tanárokat is, hogy minél többet, minél nagyobb számban tudjanak létrehozni és kihozni saját magukból teljesítményként, hiszen ezek a gyerekek ezt szeretik csinálni. Erre szerződtek a tanárokkal, és ehhez a tevékenységhez van, úgy tűnik most talán a legtöbb közük, bár biztos vagyok benne, hogy aki szeret rajzolni, festeni, kerámiázni, az esetleg ettől még nagyon szeretett egy matematika órát, vagy testnevelés órát, vagy balettezik valahol, vagy sportol, vagy bármi más csinál, de itt most sikeresen és a legjobb formáját, arcát mutatva, amúgy különben lehet, hogy az iskolában haszontalan kölökként számon tartott gyermek, a legjobb arcát mutatva jelenik meg, mint kis kiállító. De zárójelben azt hadd tegyem, mint egy ilyen veszélyhelyzetet is felvetve, hogy azért tudjuk mindnyájan gyerekek, szülők, tanárok, hogy ez a kiállítás, ezek a kiállítások nem a művészetről szólnak, hanem a művészethez vezető utakról. Ezek a kis gyerekek itt nem kis művészek, bár azt tudjuk mondani, hogy gyermekművészeti ez meg az, de ez nem arról szól, hogy ő már akkor egy kis művész, vagy egy nagy művész. De lehet. És a lehetőség megragadására nagyon jó iskola lehet, például egy ilyen művészeti iskola, mint aminek a munkáit itt látható. És most akkor hagyj szóljak hozzátok is egy pár szót. Ilyen öreg bácsiktól, mint amilyen én is vagyok, az ember általában vagy dorgálást kap, vagy ilyen elnéző, baracknyomogatós dicséretet. Én egyiket se szeretném, a dorgálásra nincs szükség, barackokat meg mindenki utál kapni, én is utáltam, amikor gyerek voltam. Ezért ilyen szóbeli barackokat sem szeretnék adogatni nektek, hogy állj, de ügyesek voltuk meg, csak így tovább meg. De jól dolgoztál, kisfiam, hanem inkább azt szeretném mondani nektek, hogy engem nagyon megragadott, hogy nagy bátorság van itt a gyerekek legnagyobb részében. Bátorság a rajz, a festés, a mintázás elsajátításához, mert ahhoz is kell bátorság. Nem csak kődobáláshoz, meg verekedéshez kell bátorság, hanem ahhoz, hogy egy rajzot 10-szer elkezdve, 11-szerre csak megcsináljunk olyanra, amilyenre mi szeretnénk, nem amilyenre a tanárbácsinő szeretné, mert az egy dolog, azt ő szeretné, én meg azt szeretném, én Lajoska vagy Zsuzsika, hogy olyan legyen, és megcsinálom, és kinódom vele, és elkészítem olyanná, amilyen az én álmaimban megjelenik. Hogy az én álmom, a te álmod, most ebben a pillanatban neked tetszik, később esetleg nem fog tetszeni, az is egy dolog. Lehet, hogy ezek közül a rajzok közül nem mindent fogsz majd 10 év múlva szeretni, esetleg meg se tartod, de én azért rábeszélek, hogy tartsd meg. Megint egy zárójelet teszek most a gyerekek kedvéért. Az a műhely, ahol én jövök, ez a gyíkműhely, ez nem ilyen állatokkal foglalkozik, kis állatokkal, hanem gyermek- és ifjúsági képzőművészeti műhely, Budapesten van a Magyar Nemzeti Galériában. Az is már elég öreg, nem olyan öreg, mint a tietek, az milyen csak 25 éves. Tietek meg már 5 éves. Na hát ez a 25 éves műhelynek vannak olyan, ma már nem is gyermektanulója, akiknek még mindig megvannak valamelyik kis kamerában vagy szobában az összes, akár 10 év alatt elkészített és visszakapott és tönkre nem ment munkái. Lehet, hogy olyanok is, amelyeket ma már nem csinálna meg, de még mindig elvállalja, mert az hozzátartozott az ő 6, 8, 10, 12 éves korához. Hát ezek a munkák ugyanúgy hozzátartoznak a ti 6, 8, 10, 12 éves korotokhoz, benne vannak azok a szenvedések, benne van az a sok öröm, ez mind a kettő fontos ahhoz, hogy műalkotás szülesen, ezt tudjuk, ugye? És benne vannak azok a pillanatok is, amelyekből ezek a munkák majd kinőnek, meg újabb munkák kinőnek. És ha jól dolgoztok, milyen dolgoznátok jól, micsoda marhaság, tehát ha jól dolgoztok, akkor nem ilyeneket, hanem még ilyenebb munkákat is megnézhetünk majd egy újabb 5 év múlva. Lehet, hogy én akkor már kerekes kocsival jövök ide, biztos el fogok jönni, mert érdekelne, hogy ti, meg a többiek 5 év múlva milyen munkákat készítenek. Én ahhoz kívánok mindenkinek, gyerekeknek, szülőknek, pedagógus kollégáknak,
sok erőt, meg kitartást, ez is eléggé banális és eléggé sokszor el szokott hangzani ilyen keltes megnyitókon, de hirtelen nem jut az eszembe. De mondhatnám azt is, hogy sok választó órát, meg sok gyötrődést is, hogy 5 év múlva, ha megint velem vagy bárkivel találkoztuk egy ilyen kiállítás megnyitón, akkor legalább annyira elégedettek legyetek, és itt legyetek, ugyanígy elvállalva a saját munkáitokat, mint ahogy most. És ehhez szerintem egy művészeti iskola, mint ez az 5 éves művészeti iskola, nagyon jó keret. Hogyha bementek, és aztán megint egyszer kijöttök imádni, megmutatni magatokat, akkor ez a siker és ez az élmény meglegyen mindnyájátokban, azokban, akik segítettek titeket, és azokban is, akik körülvesznek titeket. Gratulálok az ifjú kiállítókhoz, gratulálok az ifjú kiállítóknak, szüleiknek és pedagógusoknak egyaránt. És hát megnyitni nem kell a kiállítást, mert az már megnyílt, hanem gyönyörködjetek benne, és ne csak a sajátotokat nézzétek meg. Köszönjük szépen még egyszer, és én azt javaslom, hogy mielőtt itt összenemesünk a nagy melegbe, mozogjunk egy picit, nézzünk szét, és vigyétek jó hírét ennek a kiállításnak, hogy az alatt a rövid idő alatt, mert az igen rövid idő, május 4-ig, amíg megtekinthető a kiállítás, minél több társatok és minél több felnőtt nézhesse meg, hiszen megérdemliket mindannyian. Köszönjük szépen még egyszer, és viszontlátásra! Mindjárt leszek rosszul, valaki keresek valamit. Nem, nem nézzék.